körútvonala 152 km hosszan vezet a Börzsönyben, 7100 méter pozitív szintemelkedést tartalmaz, és a futónak 30 órája van, hogy a teljes távot megtegye. Amikor először hallottam a körről, akkor számomra ez egy lehetetlen küldetésnek tűnt. 152 kilométert ennél sokkal könnyebb terepen is, csak nagyon-nagyon keservesen és több idő alatt tudnék megtenni, de mivel már akkor nagyon szerettem a Börzsönyt, tudtam, hogy egyszer ez az út, ez az én utam lesz. Mindig nagy dolog nekem visszatérni ide, mindig újat és újat ad. Soha nem érzem azt, hogy egy pillanatig nem érzem azt, hogy unnám, vagy teher lenne számomra. Mindig csak azt érzem, hogy jönni akarok újra és újra megtenni ezt a 150 kilométert. A kör nagy nehézsége a távon, a szinten és a viszonylag sok nehezen futható ösvényen kívül az az, hogy lakott területet szinte egyáltalán nem érint, 40 km után semmilyen lakott területre nem megy be, és a táv második felén a vízvételi lehetőségek nagyon korlátozottak, gyakorlatilag a nullával egyenlőek. A kör nehézségét jól mutatja, hogy az elmúlt 5 évben csak 22 futónak sikerült megszereznie a kör érmét. Heti átlagban 70 kilométert futok, ennek elméletileg elégnek kell lenni erre a kihívásra. A teljesítés előtt külön a körre semmilyen különleges edzést nem végzek. A teljes távból legalább 70-80 kilométert elég intenzíven meg kell futni ahhoz, hogy a gyakorlatilag járhatatlan részeken lévő 3 km per órás átlagsebességet valamennyire kompenzálja ez a tempó. A kör mindig ad. Hatodjára is tudom, hogy valamit kapni fogok tőle. Még nem tudom, hogy mit, de már nagyon várom. The storm, it came from across the seven seas. Hold your course, here comes the cavalry. Don't let it get you, don't let it get you down. Don't let it get you, don't let it get you down.
Az eddigi összes teljesítésemen volt valami extra nehezítő körülményem, de 100 és 130 km környékén, amikor a legnehezebb részeken jártam, akkor mindig eszembe jutott az az üresnek tűnő közhely, hogy a lehetetlen nem létezik. Nekem ezt adja a kör, hogy ez a közhely, ha lehetetlen nem létezik, az valósággá válik. Viszonylag keveseknek adatik meg, hogy körérmet szerezzenek, de ha valakinek azt valami jót kívánhatnék, akkor azt kívánom, hogy az élet valamely területén, legyen az sport vagy bármi más, érezze meg azt, amit én királyrétre beérve érzek minden egyes alkalommal, hogy a lehetetlen nem létezik. Szólítom ide a dobogóra Takács Krisztián Csipit. So we had a special race. It was a big challenge, a version. És Györgyi Gábort is várjuk ide, hiszen ő is. Györgyi. So it was a special race. Please clap your hands. Csipi 29 óra 18 perc alatt tudta maga mögött 152 kilométeres távot. Gábor pedig 28 óra 47 perc alatt futotta ezt. 150 kilométer. Gratulálunk az úr!